Üdvözöljük Szarvason, Békés megye kapujában, ahová számos kulturális és természeti érték vonzza a látogatókat. A város területéről a legrégebbi emberi maradványok az újkőkor első szakaszából, a körös kultúra idejéből, időszámításunk előtt 4500-4000-ből származnak. A magyar honfoglalás után Szarvashalom környékén már közel 70 település jött létre. A városi Tessedik Sámuel Múzeum ásatások során feltárt tárgyi emlékei igazolják mindezt. A város jelképe, nevének eredete a szarvas, valamint a Kárpát-medence közepe emlékmű, amely jelképe a Kárpát-medencében élő magyaroknak, ugyanakkor a békés egymás mellett élésnek is, hiszen Szarvas gazdag a más nemzetiségű, főként szlovák kultúra területén is. A város újkori történelme 1722-től számítható, mikor a környék új földesura báró Harukken János György a felvidéki vármegyékből főként szlovák jobbágy családokkal újra benépesítette. Az újjászületett település 1723-ban már mezőváros, azonban komolyabb fejlődés csak a 18. század végén indulhatott meg. A 18-19. század fordulóján végbement jelentős fejlődés a város újkori történetét leginkább meghatározó nagyságának, Tessedik Sámuelnek a nevéhez fűződik. A város evangélikus lelkészének, az agrárreformer Tessedik Sámuelnek a város még ma is rengeteget köszönhet. A nagy tudású lelkész felvirágoztatta a fiatal mezővárost, hiszen itt Szarvason alapította meg Európa első gazdasági iskoláját. Ezzel megismertette a város lakóival a kor legkorszerűbb földművelési technikáit. Fölépítette a ma is álló iskola épületet, amiben ma a múzeum foglal helyet, valamint az evangélikus ótemplomot. Nagyszabású építkezéseivel, továbbá városrendezési munkáival jelentősen átformálta a meglehetősen rendezetlen korabeli városképet. Szarvas életében a 19. században kiemelkedően fontos szerepet töltött be a gróf Bolza család. Kastélyokat varázsoltak a Körös partjára. Felépítették a ma már kuriózumnak számító szárazmalmot. Létrehozták az Anna-ligetet, majd a Bolza Józsefről elnevezett Pepi kertet, mai nevén a Szarvasi Arborétumot, ami manapság is Szarvas legcsodálatosabb és legismertebb látványossága.
Ugyanakkor a Körös-Maros Nemzeti Park talán az egyik legváltozatosabb tájon fekszik, ahol az egyedüli állat- és növényvilág, a szemet gyönyörködtető természeti adottságok vonzzák a művészeket, a fiatalokat, az idősebbeket, a turistákat, a pihenni és sportolni vágyókat. Külön említést érdemel a horgászturizmus, a kerékpáros, vízi és lovas turizmus vonzása. Talán a szarvasi táj komplexitása magyarázza azt, hogy rengeteg alkotó ember élt és él Szarvason, vagy látogatja rendszeresen Szarvast, amely város gazdagsága megnyilvánul a természeti kincsekben, lakosaiban és minden más területen. A II. Világháború után az oktatás és a kutatómunka vált a város életének a legfontosabb tényezőjévé. Az Öntözési Kutatóintézet és a Haltenyésztési Kutatóintézet, valamint a Tessedik Sámuel Főiskola óvónőképző intézete és mezőgazdasági víz- és környezetgazdálkodási kara létrejöttével Szarvas Békés megye szellemi központjává alakult. Manapság is Szarvas Békés megye egyik legjelentősebb felsőoktatási és tudományos központja. A város mindig tudott kiemelkedő egyéniségeket adni az országnak. A szakterületükön elismert kutatók, például Mendöl Tibor mellett országosan ismert volt Székely Mihály, az egyik legelső magyar repülő, dr. Melich János nyelvész, valamint Gyóni Géza költő, Ruzicskai György festőművész, vagy Kemény Gábor pedagógus. Itt született Melis György operaénekes, valamint Hámori Gabriella, az ismert színésznő. Városunk ma sokszínű, mozgalmas életet él minden évszakban, mindenki örömére. És egyedüli élményt fog a jövőben okozni mindenki számára a megépült víziszínház.
Szarvas feledhetetlen, hiszen a Kárpát-medence szívében található, egyedüli hangulatot nyújtva, akár az ide látogatóknak, akár az itt élőknek.